Supercars kategória mellett természetesen a többi géposztályra is figyeltünk, annál is inkább, mert a Magyar Kupában már most egy tucatnyian indultak, köztük a fiatal tehetség, a 12 esztendős Csirmasz Bruno. Az ő bemutatkozása sajnos egy csattanással zárult. Mit rontottál el? Szerintem, tulajdonképpen bementem az ívre. Azt hittem, hogy nem volt ott a 907-es rajtszámú Bálint. Aztán, hogy lefékezett, de mégse úgy történt, és valahogy kilökött. Úgy gondoltam. Megijedtél? Meg. A döntőben az a Lajos Gyula indulhatott a pole pozícióból, aki előtte az autókrosszozóknál is remekelt. Neki ez volt az első autósportos verseny hétvégéje, azok után, hogy felhagyott a motocrossozással. A döntőben gyakorlatilag az első 3 megtartotta a pozícióját, vagyis Lajos mögött a 2 újonc, Horváth György és Varga Viktor terelte az autót. Igazából egy helyért folyt ádász küzdelem, méghozzá a 4. helyért, amit az utolsó métereken sikerült megszereznie a B döntőből feljutott Pap Viktornak. Lajos tehát az egykori Tomorféle golffal megnyerte a futamot, megelőzve Horváthot és Vargát. Pap a 4. helyen zárt, a sokáig előtte poroló Szellély Bálintot és ifjabb Erdei Istvánt megelőzve. Életem első autóversenye volt, valójában az autón a verseny előtt, tegnapi nap előtt lett éjszaka kész. A-döntőt szerettünk volna, az autó adatai alapján igazából képes volt erre a kocsi, és mint láttuk igazából sikerült is, tehát sikerült megnyernem, igazából mindent nyertem. Ennyire nem gondoltam volna, hogy sikeres lesz a dolog, de nagyon nagy örömmel tölt el.